Bob a mester. A nagy guri, Vendi és Szolos játszani. Még egy rakás a lapáttal, játék a munka, ha jó csapat van. Gyerte kívó, építkezzük! Gyerte kívó, kezdjük, ha! Makrél a csipisz, Tódor és Pif, Víg csapatával kalandra hív. Gyerte kívó! Szolos és a szörny. Jön már! Igen! Én vagyok a szörny, és azért jöttem, hogy elkapjalak titeket! Mit csinálsz? Mit csinálnánk? Hát csak játszunk, Szolos! Jó reggel, csapat! Majd később megmagyarázom, Szolos! Szervusz, Bob! Szervusz, Lili! Ma hová megyünk, Bob? A partra, Márkus! Gyertek! Hello! Én Atom király Zsír Bradley vagyok, de mindenki csak úgy hív engem keresetlen egyszerűséggel, hogy Brad. Hello, Brad! Én Bob vagyok. Vendi és a csapatom. Hello, Brad! Királyok vagytok! Azért jöttetek, hogy felújítsátok a szörfiskolámat? Igen. Megmutatom a terveket. A falak és a tető így jó, ahogy van, csak meg kell erősítenünk. A padlót újra lebetonozzuk. Aztán visszakerülnek a falak és a tető. Kijavítjuk a deszkaburkolatot és a verandát, és mindezek végeztével pedig szépen kifestünk, és elkészítjük a szörfdeszkatartókat. Ú, Bob! Ez Atom király zsír lesz! A szörfölők ettől hanyat fognak vágódni. De mit szoktak csinálni a szörfiskolában? Hát szörfölni tanulsz, pajtás! Ráfekszel a vízben a szörfdeszkádra, megvársz egy hullámot, és akkor felállsz. És kiúszol vele a partra így. Ez aztán a remek sport. Az új szörfiskolában rengeteg tárolóhelyetek lesz a szörfdeszkáitoknak, Brad. Aha, és a biztonsági felszereléseimnek is, például az úszóimnak, amelyek azt jelzik, hogy hol szörfözhetünk biztonságban. Na hát, egy úszóm hiányzik. Anélkül a göm nélkül nem nyithatom meg a szörfiskolámat. Ojaj, de ne aggódj, megkeressük a gömbödet. Meg hát, és nem lesz nehéz megtalálni egy óriási sárga csapat, labdát. Fogjunk hozzá. Megy ez nekünk, srácok? Igen, nagyon megy! Aha, szerintem is. A falakat már vissza is tehetjük. Szolos, menj el értük! Ó, oké, Bob, megyek! Játszunk szörnyeset! Rendben, de most én leszek a szörny! Meneküljetek! Egy szörny üldöz minket! Jaj, nem akarom látni a szörnyet! Becsukom a szemem, amíg el nem tűnik! Vigyázat! Szolos! Hát te mit csinálsz? Jaj, hol az a szörnyeteg? Jaj, elrontottam a betont. Ne haragudj, Bob! Nem haragszom. Még nem kötött meg, úgyhogy Guri kisimíthatja. De figyelj mindig, hogy merre mész. Igenis, Bob. Bocsánat, Bob. Na, Szolos, légy szíves, adod a Bobnak ezt a tetőszakaszt. Azonnal, már is Vendi. Jaj, mi volt ez? Közeledik a szörny, vigyázzat! Jaj, nekem, hallom az üvöltését, megint beunyom a szemem. Szolos, mi van veled? Elment már a szörny! Nem tudom kinyitni a szemem, amíg itt van! Nincs itt semmiféle szörny!
az üvöltését! Hallod? Oda nézz, Szolos! Ez csak egy sirály! Ja, de most eltörtem a tetőt! Meg tudod javítani, Bob? Persze, Szolos! Megjavítom! Fú, Bob! Már majdnem készen van! Igen! Már csak azt kell, hogy elhozd a szörfdeszkatartókat a telepről! Oké, Bob! Hű, Bob! Mi az? Én vagyok! Csombancs! Atom király! Azért jöttem, hogy segítsek megkeresni a gömböt! Kösz! Veled megyek, haver! Mik ezek a nyomok a homokban? A szörny lábnyomai! De Bob azt mondta, hogy nincsenek is szörnyek! Esetleg a fél szememet behúnyom a biztonság kedvéért! Én vagyok a következő szörny! Jöttem, hogy elkapjalak! Huscolos! Közeleg a szörny! Nem akarom látni, inkább behúnyom mind a két szemem! Jaj, Szolos, minden rendben? Igen, azt hiszem, de nem nyitom ki a szemem, amíg a szörny el nem megy. Milyen szörnyről beszélsz? Ami elől Berrencs, Márkus és Trixi egyfolytában menekülnek. Jaj, Szolos, ez a mi hibánk. Azt játsszuk, hogy üldöz a szörny. De csak játékból üldöz a szörny. Csak játékból? Akkor hogy lehetnek lábnyomai a szörnynek? Azok nem lábnyomok, Szolos, hanem Csobbancs keréknyomai. Igen, a hiányzó úszógömböt kerestem, Brad még mindig keresi. Rettenetesen buta voltam. Bárcsak nyitva tartottam volna a szemem, akkor nem törtem volna össze a szörfdeszkatartót. Sose búslakodj, én megjavítom. Igazán sajnálom, hogy nem magyaráztam el neked rendesen ezt a szörnyes játékot. Nem baj, Trixi, ha legközelebb félek, majd nyitva tartom a szemem, hogy szemügyre vegyem a szörnyet. Mi az? Felénk jön! Ajjaj! Lehet, hogy mégis létezik a szörny! Ezúttal nem csukom be a szememet, hanem oda nézek. Hello, haver! Nem a szörny az, hanem az Atom király, Brad! Mi van mögöttetek? Mögöttünk! Beborítja a hínát, de alatta nagy és sárga. Jaj, egy nagy sárga szörny! Nem, ez az úszó! Nyissátok ki a szemeteket! Megtaláltad az úszó gömbömet! Na hát, Szolos, ez király! Hé-ha, megtaláltam! Akkor én király vagyok! Ez azt jelenti, hogy ügyes voltam? Köszönöm, haverkáim! Ez a szörfiskola Atom Zsír király! Bob, felkészültél a szörfórádra? Ez jó, Bob, csak kissé görcsös vagy! Bob! Fog ez menni! Légy bátor, és nyisd ki a szemed! Így kell, Bob! Már szörfölsz! Új, Zsír király! Magyar szöveg Neményi Róza, szerkesztő Horváth Márta. Hangmérnök és vágó Tóth Imre és Sárközi Dóra. Gyártásvezető Vígvári Ágnes. Szinkronrendező Kertész Andrea. A szinkront az MTVA megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Borgyöngyi.